2014. augusztusában a belföldi vendégek 2.081.000 vendégészakát töltöttek a kereskedelmi szálláshelyeken, számuk 8. Az általuk eltöltött éjszakáké 6,1%-kal nőtt 2013. augusztusához viszonyítva. A stúdióban Vánk Erik, a Fidesz országgyűlési képviselője. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Mitől dübörög ilyen irdatlan módon a turizmus Magyarországon? Hát azért, mert Magyarország pillanatnyilag Közép-Európa legvonzóbb destinációja, amit annak köszönhetünk, hogy az elmúlt 5 év során egy elég tudatos marketing stratégiát folytatott a Magyar Turizmus Részvénytársaság, hiszen a válság után ugye teljesen új szempontok szerint kellett újjáépíteni a vendégkört, és miután a fizetőképes kereslet eltolódott abba az irányba, ahol az emberek leginkább a közelebbi területeket, desztinációkat utazták szívesen, ahol a kocsival is el tudtak jutni, és így olcsóbb volt az utazási költségük. Ezért elsősorban a szomszédos országokra, a szomszédainkra koncentráltunk, Csehországra, Szlovákiára, Romániára, vagy éppen Lengyelországra. Ez mit jelent? Ez egy tudatos marketing tevékenység? Hogyan reklámozták az országot? Így van, a külpiacokon, ezeken a külpiacokon egy erőteljes marketing tevékenységet indítottunk, aminek köszönhetően például, ha az idei év első 8 hónapjának adatait nézem, akkor kiemelkedő vendégszámnövekedést tudtunk elérni, hiszen a lengyel piacon több mint 8%-kal nőttünk, a cseh piacon 12%, a szlovák piacon pedig 18%-os növekedést tudtunk elérni. Milyen növekedés ez igazából? Tehát, hogyha a százalékok mögé nézünk, mögé a 8, illetve a 6,1% mögé, akkor ez mit jelent? Mit csinálnak, mennyi ideig maradnak jellemzően, milyen árszínvonalú, minőségű szálláshelyeket vesznek igénybe? Jó a kérdés. A létszámmal már jól haladunk, tehát a vendégszám növekedésben gyakorlatilag 2011-re el tudtuk érni a válság előtti utolsó évet, a 2007-es szintet. Amiben javulnunk kellene még az az eltöltött vendégészakák aránya, vagy mennyisége, hiszen az átlagos vendég éjszaka szám az 2,5 alatt van. Az lenne az egészséges, ha ez 3-4 éjszaka lenne, magyarul a hozzánk érkező vendégek minél hosszabb időt töltenének. A 3-4 éjszaka az azt feltételezi, hogy általában hosszabb időre jönnek Magyarországra, ugye? Az 1-2 éjszaka az meg azt feltételezi, hogy általában inkább rövidebb időre. Ugye van, aki azt mondja erre, hogy ez egy nagyon picit nem olyan-e, mint annak idején, mikor a hipermarketek bejöttek az országba, és ugye lábra kapott az a elképzelés, hogy a nyugati országok szemetét próbálják meg ezekben az üzletekben szépen becsomagolva, olcsón eladni a magyar fogyasztónak, hogy ez a turizmus most nem azért lódult-e meg, mert annyira olcsók vagyunk, hogy ide megéri egy 2 napra is eljönni a Kazinci utcában szórakozni egyet. Nyilván ez is benne van, hiszen azzal, hogy a forint az elmúlt mondjuk másfél évben gyengült az euróhoz viszonyítva, nyilván a turizmus számára ez egy nagyobb keresletet tudott generálni. De azért a helyzet ennél jobb, hál' Istennek, hiszen ha megnézzük az elmúlt több mint 10 év fejlesztéseit, elsősorban az egészségturizmusban, gyógyfürdők, gyógyászati szolgáltatások, wellnessfürdők, akkor azt látjuk, hogy az a piac dübörög. Ott általában 3, de inkább 4 csillagos szállodák vannak, aminek a töltöttsége az jóval 60% fölötti éves átlagot tekintve. És azt gondolom, hogy ennek köszönhető, ennek a szegmensnek az, hogy az idei év borzasztó nyara ellenére augusztusban is jelentős növekedést tudtunk elérni a tavalyi év augusztusához képest, pedig az elmúlt 10 év legrosszabb nyara volt idén. Azt lehet tudni, hogy program vagy tájegység szinten hogyan oszlik meg ez a dolog? Tehát arra vagyok kíváncsi, hogy például a Balatonhoz többen jönnek-e, vagy ebben a növekedésben nagyon nagy szerepet játszik. Például a Sziget Fesztivál, ami ugye ebben az évben megint látogató rekordot döntött, pont az ilyen viszonylag rövidebb időre jövő turistákkal talán. A Sziget esetében a helyzet az jobb ennél, hál' Istennek, hiszen az összes bérletet eladták, ami azt jelenti, hogy a külföldiek azok elsősorban egész időtartamra, tehát a 6 napos időszakra jöttek a rendezvény alatt, tehát ez szerintem egy jó dolog. Nyilvánvaló, vannak a hétvégi városlátogatók, akik rövid időt töltenek el nálunk, általában fiatalok. Én azt mondom, hogy azért örülök annak, hogy sok fiatal jön hozzánk, akár legénybúcsú, leánybúcsú, vagy csak egy hétvégi kiruccanásra, mert belülük lehetnek a későbbi fogyasztók. Ugye, aki fiatalként, egyetemistaként Budapesten jár, megcsodálja a Budapestnek a szépségeit, ők jó eséllyel visszatérnek már majd családapaként, a családjukkal, a gyerekeikkel, hogy a régi élményeket felelemenítsék. A
turizmusfejlesztés, ez gazdaságfejlesztés? Abszolút, hiszen a turizmus a gazdaságnak az egyik nagyon erős. Akkor a következő években hihetetlen sok pénz jöhet a turizmusba is, ha jól értem. Hát, uniós pénz. Így van, arra számítunk, hogy az a vállalkozásfejlesztési program, amely a teljes uniós 7 éves időszak fejlesztési forrásainak a 60%-át teszi ki, annak jó része a turizmusban fog lecsapódni. Az a célunk, hogy a turizmusban ma foglalkoztatott 400 ezer emberhez képest 2020-ra több mint 600 ezer ember dolgozzon. Azt meg tudja mondani nekem konkrétan, hogy mi az a két-három terület, amit erősíteni akar a kormányzat? Talán a legnagyobb tartalékok a kongresszusi turizmusban vannak. Azt gondolom, hogy ha megépül ebben a ciklusban az az 5000 fő befogadására alkalmas kongresszusi központ, amelyet a kormány tervez, akkor a kongresszusi turizmusban egy nagyon nagy ugrást tudunk elérni, és a következő 10 évben Európa 3 legkeresettebb városa közé fog tartozni Budapest. Nyilván nagyon nagy tartalékok vannak az egészségturizmusban, a hazai gyógyfürdők, a gyógyászati szolgáltatások fejlesztésében, és azt gondolom, hogy a kulturális turizmus is még nagy lehetőségeket tartott magában. Beszéljünk egy kicsit más épületekről, amelyekbe talán 5000-en nem férnek be, de egyesek szerint többen férnek be, mint amennyi indokolt volna. Ugye itt az elmúlt napokban napvilágot láttak hírek Szijjártó Péter házáról, Kósa Lajos feleségének a nevén lévő házáról, az 5. kerületi alpolgármester, most polgármester jelölt ingatlanáról. Mit gondol ezekről az ügyekről? Nézd, azt gondolom, hogy a részben a képviselőtársaim, tehát Kósa és Szijjártó képviselőurak már megválaszolták azokat a kérdéseket, amiket föltettek nekik éppen egy Kósa-Lajos legutóbbi konkurens kereskedelmi televízióban. Ön szerint például egy valakinek a szájából, aki az adófizetők pénzéből szerzi a jövedelmét, az megfelelő magyarázat, amikor a vagyonáról firtatják, hogy nem kérdezte senki eddig, azért nem szólt róla? Hát nézd, ha a felesége vagyonnyilatkozatában szerepel, az ugye nem nyilvános. Tehát értelemszerű, hogy ha a feleségének van egy ingatlana, ami egyébként szerepel a vagyon bevallásában, akkor azt gondolom, hogy ebben nincs semmi kivetni való. Tehát a Kósa képviselő úrnak a saját vagyonnyilatkozatában nem kell szerepeltetni azt a lakást, ami egyébként a felesége tulajdonában és az ő nevén áll. Tehát ebből a szempontból én az ő érvelését el tudom fogadni. Lehet, hogy ezt az egész vagyonnyilatkozati rendszert érdemes lenne átgondolni. Én voltam két évet az Európai Parlamentben. Az Együtt PM tette egy javaslatot. Az lett volna a következő kérdésem, hogy ehhez a javaslathoz például mit szól, illetve ön, mint fideszes országgyűlési képviselő adott esetben megszavazna-e valamiféle módosítást arról, hogy a képviselőknek, illetve a közpénzből élőknek legyen egyfajta kötelező elszámolásuk? Nézze, az Európai Parlamentben a következő rendszer működik. Amikor valaki képviselő lesz, akkor nem vagyonnyilatkozatot kell tenni, hanem egy gazdasági érdekeltségi nyilatkozatot. Tehát ott semmi másra nem kíváncsiak, ugyanúgy közpénzből kapják a tiszteletdíjat a képviselők, mint arra, hogy milyen gazdasági érdekeltségei vannak, és azok a gazdasági érdekeltségei egyébként az általa felügyelt területtel bármilyen kapcsolatban állnak-e, tehát lehet-e bármilyen összefonódás a döntéshozó és a saját cégei között. Azt gondolom, hogy ez, ha Európában elegendő egy ilyen szintű vagyonnyilatkozat, vagy akkor egy ilyen Magyarországon szintű érdekeltség, akkor miért ne lehetne biztos ilyen, ilyen szempontból egyenlőség jelet lehet. Érdemes megfontolni legalábbis egy ilyen típusú változtatást, azt hiszem. Uh-huh. És tehát utólag akkor, tehát ugye most a rendszer szinten erre ebben a pillanatban nincsen megoldás, mert gyakorlatilag bemondás alapján működik a dolog, de hogy az nem úgy működne, hogy ha nekem valaki fizeti a munkámat, kvázi a munkáltatom, és megkérdezi, hogy miből van a vagyonom, akkor én ezt egyszerűen elmondom, mert hogy ez a kötelesség. Szerintem ez teljesen természetes. Hát, ha egy ilyen kérdés fölmerül, arra minden kérdésre válaszolni kell. Én azt gondolom, hogy a... Készülnek valami olyan megoldásra, esetleg beterjeszteni az Együtt PM-től függetlenül is? Tekintettem mondjuk erre a több ügyre, ami ebben a témában felmerült, hogy ez akkor tiszta legyen? Én egyedülre nem tudok arról, hogy ezzel kapcsolatban milyen módosító indítványok készülnek elő. Lánki Erik, köszönöm szépen, hogy itt van. Köszönöm.